Adi Endre, elbocsátó szép üzenet. Törjön száz egyszer, százszor tölt varázs. Hát elbocsátlak még egyszer, utolszor, ha hitted, hogy még mindig tartalak, s hitted, hogy kell még elbocsáttatás. Százszor sújtottan dobom én felét, feledésemnek gazdag úrpalástját. Vedd magadra, mert lesz még hidegebb is. Vedd magadra, mert sajnálom magunkat egyenlőtlen harc nagy szégyeniért, alázásodért, nem tudom miért, szóval már téged, csak téged sajnállak. Milyen régen is titkosan így volt már. Sorsod szépítni hányszor adatot ámító kegyből szépek szépírt forrott és küldött ékes Léda Zsoltár. Soha se kaptam, Elhát sose vettem, átadtam néked szépen állítét csókoknak, kik mással csattantanak, és szerelmeket, kiket mással szerettem. És köszönök ma annyi ölelést, ám köszönök mégis annyi volt lédát, amennyit férfi megköszönni tud, mikor egy únot régi csókon lép át. És milyen régen nem kutattalak, Tövényes múltban, zavaros jelenben, s már jövőt kicsincs asszonyos rabútján milyen régen elbúcsúztattalak. Milyen régen csupán azt keresem, hogy szép énemből valamid maradjon. Én csodás verses rátfogásaimból, s bíztas magad árván szerelmesen, hogy te is voltál, nem csak az, aki nem bírt magának mindent vallani, s rággatott díszeiből egy nőre. Büszke mellemről ki nagy telhetetlen, akartam látni szép hullásodat és nem elhagyott némber kis bosszúját, ki átdühöttem bosszú himmellesben. Nem kevés szegény magad csúfolását, hisz rajtad van krőzusságom nyoma, és hozzám tartozni lehetett hited, kinek múlását nem szabad, hogy lássák, kinek én úgy adtam az ölelést, hogy neki is örömeteljék benne. Ki előttem kis kérdőjel vala, és csak a jöttöm mellett beteljesedve lezöröksz el, mint rég hervat virág, rég pihenő imakönyvből kihulva, vagy futkározva rongyik cipeled, Vett nimbuszod, e zsarnok bús igát, s mely végre méltó nőiért rebeg, magamimádó önmagamimáját. máját. Kérem a sorsot. sorsod! sorsod kérje meg, Csillagsorsomba nevéjen fonódni, és mindegy minnyel el, Ár vagy salak, általom vagy, mert meg én láttalak, és régen nem vagy, mert már régen nem. Látom.